Szerintetek hány aktív OnlyFans account van a világon? Fizetnek azért, hogy megnézzék, vagy a tartalomgyártók? A tartalomgyártók. Ja? Figyelj, Pisti, én azt mondom 50 millió. 50 millió? Ez egész világon, hát annyi szerintem simán összejön. Én 49-et mondok, Jani. 49? Nem, én olyan 40, 35-40-re mondanám. Annyi van, tehát azt tudjuk mondani, hogy körülbelül az ilyen full aktív felhasználók közül, tehát akik tudod, ilyen komoly tartalomgyártók, az nagyjából egy olyan 50. Tényleg? Igen. Szép. Nagyjából egy olyan 50, akik fullos, eredményes tartalomgyártók, felhasználói szinten, tehát regisztrált OnlyFans user, ez a felhasználói oldal, az 238 millió. Ugye ezzel 2,5 milliárd dolláros revenue-t termelnek.